Tényleg a hányház annyi szokás? Igen. Ha valaki sokat utazgat, vagy sokat költözik, megtapasztalja, hogy egyes szavak, egyes kifejezések meghökkentik az ott élőket, vagy pont fordítva, mi magunk tapasztalunk kifejezéseket, amiket nem értünk. És persze, hogy így van ez a főzéssel is, hiszen a kulturális szokások kihatnak minden területre. Na de a rakott krumplinál is? Kénytelen vagyok azt a következtetést levonni, hogy igen, hiszen ahány helyen éltem, ahány helyről származó emberrel találkoztam, mind megdöbbent azon, hogy készítem a rakott krumplit. Na nézzük meg, mind lepődtek meg ennyire következően a rakott krumpli receptje, ahogyan én készítem. Ti pedig írjátok meg, hogy honnan nézitek, honnan származtok, illetve azt is, hogy így készítitek, vagy épp máshogy. És ha máshogy, akkor miben máshogy? Lépésként a 9-10 darab tisztára mosott krumplit fölrakjuk és megfőzzük teljesen puhára, illetve a 8 darab tojást is megfőzzük keményre, 8-10 perc a forrásról számítva elég lesz, ez alatt pedig kivajazhatjuk a közepes méretű magasfalú tepsinket. A megfőtt tojást pucoljuk, szeleteljük, a kolbászt is felszeleteljük, a krumplit megpucoljuk, és utána már csak össze kell állítanunk az ételt. Fontos, hogy az első és utolsó réteg mindig krumpli legyen, akármilyen magasan is rétegezzük. Éppen kitapétázom, kipakolom az egész tepsi alját krumplival. A krumpli felületét sózom, borsozom ízlés szerint, majd elkezdem a következő réteget kipakolni, ezúttal az egy vagy kétféle kolbásszal borítom be teljesen. Ezután tojással is megteszem ugyanezt, beborítom az egész felületet, ízlés szerint sózom, borsozom. És aki arra tippelt, hogy most az egészet még egyszer megismétlem, az nem tévedett, ugyanis újabb krumpli, kolbász és tojás réteget pakolok le, ugyanúgy a krumplit és a tojást továbbra is sózom, borsozom ízlés szerint. A záró réteg pedig egy újabb réteg krumpli lesz, amit szintén sózok, borsozok. Amit nem láttatok közben, az volt, hogy a nagy és a kis doboz tejfölt sóval, borssal és egy negyed teáskanálnyi szerecsendióval összekevertem, és tejjel felöntöttem egészen addig, amíg már egy picit folyós állagot nem kapott. Ezután az egészet nyakon öntöm ezzel a tejföllel. Na és itt érkeztünk el ahhoz a ponthoz, amin általában mindenki csodálkozni szokott. Ugyanis mielőtt betenném a sütőbe, én még valamivel meg szoktam szórni. Ez a valami pedig nem más, mint a zsemlemorzsa. Akár házi, akár bolti, natúran, nem pirítva, semmit nem kell csinálni vele, egyszerűen csak szépen egyenletesen beszórom az egészet. És majd mindjárt meglátjátok, anya, amikor megpirult, amikor készen lett a rakott krumpli, milyen gyönyörűen mutat a tetején. Sikerült egyenletesen beszórni, utána sütöm 180-185 fokon légkeverésen, olyan 40-45 percig, amíg a teteje szép piros nem lesz. Pont ilyen. Látjátok, milyen guszta rajta a zsemlemorzsa? És azt még csak hagyjam, hogy milyen guszta, de milyen finom, ropogós kérge van így. Nos, ha kedvet kaptatok, próbáljátok ki ti is ezt a változatát. Ígérem, nem fogjátok megbánni, már csak érdekességképp is érdemes. És még annak örülnék a legjobban, hogyha meg is írnátok, hogy ti hogy készítitek, milyen verzióban, milyen változatban, és hogy melyik tájegységről hoztátok épp az adott verziót. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek a videót, és természetesen jó étvágyat kívánok mindenkinek. Sziasztok!